Na sziasztok! Kurva szomjas vagyok először is. Szóval volt egy ötletem, hogy mi lenne, hogyha a zenéket, amiket írok és publikálok, azokat megmutatnám, hogy hogyan készítem el őket. És igazából, hogyha minden jól megy, akkor ez a videó kijön, akkor már kijött az első zeném is, az ugyanaz. De már semmi sem ugyanaz, csak hagyjál már. Te húzz a lelkem forrán, csak hagyjál már. Ezt a zenét fogom most megmutatni. Tehát eredetileg ezt a zenét februárban írtam, még 2024 februárjában, és beneveztem vele egy valamilyen versenyre, valami, nem tudom, telekomos versenyre, de így nem lett semmi belőle, szóval így csak megmaradt a szám, úgy voltam, hogy tetszik, és ki akarom adni. Maga a zenírás rész, ez nem volt nagy megfejtés, elkezdtem gitározgatni, és jött egy ilyen téma, ami tetszett, aztán így megírtam rá a nótát. Meg is mutatom, hogy néz ez ki. Tehát itt az FLP, itt a projekt, a Session. Van az elején egy ilyen kis bell, meg ez úgy végigmegy a számban, egy ilyen tök jó atmoszférát az egésznek. Raktam rá sok reverböt szerintem. Ja, meg delay van rajta. Igen, maga a gitártéma meg ugye pedig így szól magában. Igen, ezt még érdekes lehet látni, vagy nem tudom, én nagyon sokáig nem vágtam egyébként. Amikor írtam ilyen gitáros cuccokat, hogy sokkal jobban szól, hogyha felveszel két külön felvételt, és az egyiket kihúzott balra, a másikat jobbra. Sokkal gazdagabb a hangzás, meg érdekesebb, wide-abb. Én is szoktam nyomni. Itt, amire rátérnék még az elején a cuccnak, az ez a nagyon heavy basszus téma. Ezt azért raktam bele így, és szerintem ez azért szól jól, mivel nagyon nagy a kontraszt, és nagyon váratlanul érkezik az, hogy beborul az egész. Felvagdostam. Ja, aztán a kövi dolog, szerintem itt rá is térek akkor az alap groove-ra, meg itt az alap cuccra, hogy ez így hogy megy. Ugye először is van a basszusunk. Nagyon fontos, hogy végig sidechain-elve van minden a kickkel, tehát bármikor, amikor üt a lábdob, akkor minden más besüpped alatta. Körülbelül a legtöbb zenémben így csinálom, mivel így sokkal dinamikusabb lesz az egész, meg sokkal jobban elférnek egymás mellett a dolgok, meg alapból van egy nagyon jó hangzása, amit szeretek. Ja, itt szól basszus nélkül egyébként a groove. Elég szimpla, van egy ilyen kis loop a háttérben, ez így megy balra-jobbra, körbe-körbe, egész végig. Meg még ami kiállás, itt van egy ilyen akusztikus gitárfelvétel, amit felvettem. Ja, itt igazából felépítés ügyleg még ami érdekes lehet, ez egy ilyen nagyon kicsi váltás, igazából ez se a legbonyolultabb dolog a világon, csak egy sima 4 on the floor, ugye, hogy így jön a kick. Na, vágom itt a videót, és utána néztem, és rájöttem, hogy technikailag ez nem egy 4 on the floor, ami itt van, mert ez azt jelenti, hogy negyedenként jön a kick, szóval kétszer ennyi lábdob szólalna meg, hogyha ez egy 4 on the floor lenne, de ez nem az, szóval csak ennyi. Meg itt igazából a basszusmenet is meg van változtatva az elején, egy picikét.
hogy jobban belesüppedjen a groove-ba. Ezután jön egy ilyen nagyon érdekes kis rész. Ugye úgy megy a szöveg, hogy jön a szélvihar, és felkap engem a karjába, és itt felvettem azt, hogy így fújom a levegőt a mikrofonba, hogy így úgy szóljon, mint hogyha fújna a szél. Igen, aztán itt meg egy ilyen katarzis. És igen. A beat ennyiből áll, de mindjárt megmutatom még a vokálomat is. Mert az is megír egy misét. Igen, tehát hogy azt amúgy így érdekes lehet tudni, hogy én úgy szoktam dolgozni egyébként, hogy megcsinálom egy projektfájlban a beatet, aztán egy másik projektfájlba ráveszek a beatre, és aztán egy harmadik projektfájlba pedig összeragasztom konkrétan a beatet és a vokált. Így szoktam dolgozni, mert szerintem sokkal átláthatóbb, és több szempontból is sokkal jobb eredmény fog születni így, hogyha így dolgozok, ez nekem személyesen így működik. Azért nyitottam most ezt meg, mert itt van a vokál magában, és ezt meg akartam mutatni, még egy picit beszélni róla. Az de húz a lelkem porrá, csak hagyjál már. Aztán túl vagyok, de már semmi sem ugyanaz, csak hagyjál már. Egy ideje már így szoktam rekelni, meg zenélni, hogy sok mindent felveszek mindenből, hogyha meghallgatjátok, akkor itt is egyszerre szól egy main, egyszerre szól alulról egy szólam, egyszerre szól egy ilyen elfilterezett kis dallamsáv, így igazán kitölti a teret az egész, és működik. Ahogy mondtam, nem egy borzasztó nagy megfejtés, igazából se struktúra, se szöveg, se hangszerelés, ügyileg nincsenek benne ilyen atomvilág megváltó dolgok, szerintem csak egy ilyen fasza nótácska. Van egy bejelentésem. 2 hét múlva zene. 2 hét múlva új zene. Remélem, hogy várjátok. Én nagyon izgatott vagyok ezzel kapcsolatban egyébként, és szerintem jól fog elsülni. Szóval igen, legyetek ott. Bye!